Térségünkben is tombol a kullancs szezon, a nedves és napsütéses időszakok váltakozása kedvez a vérszívóknak, ugyanis ilyenkor könnyebben szaporodnak. Ráadásul írtani sem lehet őket, mivel az Európai Unió betiltotta az ehhez használatos szert, újabbat pedig nem fejlesztettek ki. A legtöbb kullancs erdős, vizes területen található, de a kertekben, parkokban is találkozhatunk velük. Az élősködők ellen több védekezési módszer is van, többek között írtószerek és a védőoltás. Aki viszont erdőben szeretne kirándulni, az fokozottan figyeljen oda az öltözködésre is. A legfontosabb megelőzés az, hogy aki sokat kirándul, vagy olyan helyen él, akkor kérje ezt az oltást. Minél hamarabb el kell távolítani a kullancsot, és hogyha idegrendszeri tünetekkel járó, náthára utaló tünetek vannak egy héten belül, akkor orvoshoz kell fordulni. A kullancs nem csak az emberekre, az állatokra is nagyon veszélyes. A vérszívók különösen a kutyákra jelentenek veszélyt, ugyanis náluk egy csípés is akár végzetes megbetegedést okozhat. Kedvencünk védelme érdekében használhatunk kullancs elleni nyakkörvet, vagy úgynevezett spot-on kenőcsöket. A kutyánál is rettentő sok betegséget terjeszt. A fő betegségek az babézia, az egyik, amelyik a leggyakrabban előfordul, az egy egysejtű vérélősködő, a vörösvérsejteket pusztítja el, és májvese károsodás miatt akár még az állatnak az elhullását is okozhatja. A Lyme-kór szintén egy tulajdonképpen terjedőben levő probléma, egy bakteriális fertőzésről van szó, elég alattomos. Ebben az időszakban, ha kirándulni, sétálni megyünk, fordítsunk kellő figyelmet a megelőzésre, használjunk riasztószereket, miután pedig hazaértünk, alaposan nézzük át a testünket, főleg a hajlatoknál.